Eszterházy, Dőry, Spitzer. A nevek hallatán mi más juthatna eszünkbe, mint a tégla. Egy olyan építészeti alapanyag, ami életünk része, de van, akinek maga az élet. Őri Nándor, dombovári nyugdíjas építőmester munkájából kifolyólag egy olyan magángyűjteményt hozott létre, amely egyedülálló az országban. 70-es évektől a Kaposvári Műemlékvédelmi Hivatalnál dolgoztam, és először akkor találkoztam szemtől szembe a szemnészebb téglákkal. Ezek voltak évszámosok, monogramosok, akkor vele párhuzamban helységnevesek, és ugyanúgy egyedi bélyegekkel ellátott téglák. És ezekre aggal gondolok, hogy vannak olyan téglák, amelyik például az egyedi jellegűek, a kéznyom van benne, kis cicalám nyoma, és vele párhuzamban nagyon gyakran találkozunk a házavetési tégláknál a tyúknyomatos téglákkal. Ilyen és ehhez hasonló egyedi téglákat tekinthet meg a látogató a dombovári szigeterdei lakótorony második szintjén. A lakótorony egyébként egy 13. századi építmény, 2005-ben felújított mása. A közelében régészeti ásatások során a város első téglaégetőjének nyomait is felfedezték. Hát maga a téglagyártás története a Dombóváron, hogy az Eszterházy birtokokhoz tartozott a Dombóvár területe maga, tehát az Eszterházy tégla az adott volt. Az Eszterházy tégla után találkozunk úgy a Dombóvár más téglavetőivel, Vancsa Sándor és Béldi József, valamint a háború után a 3-4 maszek téglaégetőt államosították. Az Eszterházy téglagyár, ami jelen pillanatban Kapospolai Dombóvár szélén volt a régi téglagyár, az volt az Eszterházy 1-es, a Tesco-val szemben a Spitzer Sándor és fiái, és a nagyállomás és a magtermelő vállalattal szemben pedig a téglagyár 3-as épület volt. A tégla mindennek az alapja, mondja Őri Nándor, amint egy 600-650 darabos kollekcióban a bélyeges téglákon túl homlokzati díszek is helyet kaptak. A legrégebbi, még nem szabványméretű tégla a római korból származik. Kiállított anyag itt Dombóvár és környéke, a Dombóvár téglagyártás története mutat rá, az Dombóvár és környéke, a párhuzamban vele pedig akkor van a helységnevesek, az évszámosok és az egyéb monogramosok, és utána pedig van egy külön zsolnai oldal is. Ami a dombóvári téglagyártás története az 1870-ben Lexazino olasz építészmérnök a Spitzer téglagyárat megvette, és utána pedig a második világháborúig Spitzer Sándor üzemeltette tőle. A téglagyár másik része a Spitzerféle kis Spitzer téglagyár, az pedig a Kapospula és a Dombóvár szélén található Spitzer téglagyár, az volt az idősebb Spitzer Sándor téglagyára, az előbb említette a fiáé volt, és a harmadik téglagyár, ami a magtermelő szövetkezete szembe, az pedig az Eszterházy téglagyár volt. A legrégebbi tégla a római kori téglák, amik ott láthatók, és utána vele párhuzamban évszázadokon keresztül lehet követni a következő többieket. A római téglák, azok végsősorban nem szabad méretűek voltak, mert a római korban még nem volt véglegesítve a téglaméretek. A látottak alapján is 5-6 centi különbözettek, 8 centi különbözettek vannak a római téglák között. Majd később, amikor már az ipar annyira fejlődött, akkor szabványosították a téglákat. Úgy a nagyméretű, kisméretű téglák, és vele párhuzamban különböző modern időkben már blokktéglák. A tárlat előzetes bejelentkezés alapján látogatható iskolás csoportok számára egy-egy itt töltött technikaóra felér egy időutazással.
Sőt, az építőmester téglatáborokat is szervez, ahol a gyerekek a gyakorlatban is megismerhetik a téglavetés tudományát. Az országban kevés hasonló kiállítás létezik, de a gyűjtők baráti viszonyt ápolnak egymással. Létezik az egyik legszebb gyűjtemény, a Veszprémi Múzeum, ahol már múltja van a téglagyűjteménynek, de nagyon sok téglagyűjtő kollégák vannak, akikkel rendszeres cserék alapján újabbnál újabb téglához jutunk. Nagyon fájt a szívem valamikor nehezen hozzájutható, egy idős bácsi, az úgynevezett fíjbácsi, akinek a tégláját úgy előszeretettel mindenki lecsap rá. És most hosszú idő után egy barátomnak kaptam ugye az évszámosát, Fi József, és az ő évszámosa a kiállítás közepére van helyezve. Ezek olyanok, hogy még a bácsinak az idejében ezt mindenki szeretné megkaparítani magának. Nem csak tégla, hanem írásos, képi és tárgyi emlékek is megtekinthetők az egykor szebb éveket megélt dombovári téglagyárakról, az üzemeltető családokról, olyan eszközök, amelyek nélkülözhetetlenek a téglavetéshez. Csupán olyan dolog, amit egy szenvedélyes építőmester nagy gonddal gyűjtött, azt gondozza, ápolja és továbbadja a mai kor emberének.